tüntetések és sztrájkok tennek. A múzeumi dolgozók törtek be egy kormányzati konferenciára, és összeverekedtek a biztonságiakkal. Mindezt azért, mert végkielégítés nélkül bocsátották el őket. Néhányunk 10 éve dolgozik a kulturális tárcának, most meg úgy rúgnak ki minket, mintha semmit sem jelentene. Közben a görög pénzügyminiszter jelezte, hogy a tavalyi csaknem 14%-os államháztartási hiány után most már biztos képesek tartani a stabilizációs pályát. Ehhez azonban a valuta alap szerint szigorítani kéne az adóbeszedését, és tovább kéne faragni a kiadásokból. A piac még mindig nagyon óvatos, és nem úgy áraz be minket, ahogy valójában állunk, pedig jól állunk. Sztrájkoltak a vasúti dolgozók a vasút privatizálása ellen, és vasárnap óta ismét áll a közúti fuvarozás, mert az IMF-nek tett ígéret szerint Athén liberalizálja a teherszállítást. Ez azt jelenti, hogy évtizedek után újra bárki fuvarozhat. Az engedélyeket a cégek eddig egymást között adták-vették több száz euróért, mostantól viszont nem szoríthatják ki az új versenytársakat. Brüsszel hadat üzent a pénzpiaci spekulációnak. Napra pontosan 2 évvel a Lehman Brothers csődje, azaz a világgazdasági válság kezdete után az Európai Bizottság javaslatot tett a tőzsdén kívüli ügyletek, a sortolás és a hitelcsődbiztosítások szigorúbb ellenőrzésére. A tervezett változtatások biztonságot és nagyobb átláthatóságot ígérnek, mondta az illetékes biztos, aki szerint egyetlen pénzügyi piacon sem uralkodhatnak vadnyugati állapotok. A tőzsdén kívüli ügyletek a mindennapjainkra is hatással vannak, a szabályozás hiánya pedig a pénzügyi válság egyik oka volt. Csökkentenünk kell a hiperspekuláció okozta kockázatokat. Ezt úgy tehetjük meg, hogy ráirányítjuk a fényt, és átláthatóságra kötelezzük a szereplőket. A világ minden pontján tudnunk kell, hogy ki mit csinál, és milyen pénzügyi eszközöket használ, és ki is ő egyáltalán a piacon.